rengeteg káros hatása lett az igazi szakemberek számára, sajnos ennek a feldúsult piacnak, és leginkább azért, nem a munka minőség miatt, nyilván tehát jól kellett volna, hogy működjön ez, hogy a kiváló szakemberek mellé odajönnek a kóklerek, és akkor egyértelmű az, hogy ki az, aki ért hozzá, ki az, aki nem ért hozzá. Csak az a baj, hogy amiért csinálom az oktatást, amiért csinálom a programot is, az elitszaki programot, régen se és most sem tudtak a jó szakemberek jól vállalkozni. Illetve hadd javítsam ki magam, nagyon kevés az a jó szakember, aki jól is tud vállalkozni. És emiatt sajnos nagyon sok kókler minőségű munkát végző vállalkozó, aki kicsit jobban ért a pénzügyekhez, kicsit jobban ért a kommunikációhoz, a szélshez, nagyon sok munkát elvitt a jó szakemberek elől. Úgyhogy az előző korszaknak ez volt a lényege, hogy teli volt építőipari vállalkozókkal, teli volt olyanokkal, akik nagyon rossz minőségben dolgoznak, akik közepes minőségben dolgoztak, természetesen voltak a jók is. Mert hogy maga egy kicsit könnyített pálya volt abból a szempontból, hogy a financiális dolgokat, tehát a vevői oldalon, a megrendelői oldalon, amikor van pénz, akkor könnyebb vállalkozni. Tehát ezt ki tudjuk mondani, ez azért nagyon alap dolog.